megköszönni, hogy itt voltatok végig. Luca, egy csoda vagy. Éden, egy csoda vagy. Kiki, egy csoda vagy. És Paulina, egy csoda vagy. És az egyik kedvenc boromat szeretném nektek adni. Nagyon szépen köszönjük. Kiki, a tiédet még külön be is csomagoltuk. Egy hatalmas tapsot szeretnék kérni a srácoknak. Sajnos visszavonul, mert nem vihetjük őket, mert a színpadon csak 6 ember lehet. De szerintem az az erősítést és azt a sok szeretetet, amit kaptunk tőletek, soha nem fogjuk elfelejteni. Nagyon szépen köszönjük. Most eljátszunk nektek egy számot, ami arról szól, hogy nagyon-nagyon-nagyon figyelj oda arra az emberre, aki közel áll hozzád, mert nem tudod, hogy hány perc van hátra az életetekből, és nem tudod, hogy mikor veszíted el. Hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy kik azok, akik fontosak számunkra, legyen az az édesanyánk, vagy legyen az az édesapánk, vagy az egyik legjobb barátunk, és nem foglalkozunk vele annyit, mint amennyit kéne, és nem adjuk el neki minden nap, hogy mennyire szeretjük, pedig ez a legfontosabb. Ez nem kama haver. Még a legmélyebb és a legszörösebb szívű rockerben is ugyanez benne van. Tiszteld azokat, akiket szeretsz, és akkor nem lesz bajod akkor, amikor majd eltávozik közüled. A szám arra való, és arra szolgál, hogy megtanuljuk ezt. Most nem szívem viszlátni el. Játszunk 2 napokkal én
Köszönjük szépen! Köszönjük, kedves srácok! Mi voltok az elvégés?